Sziasztok! Ez itt a Kanalas Game csatorna első videója. Én Füli vagyok, itt van velem Dani. Sziasztok! Itt van velem Zsolti. Sziasztok! Ez pedig most Cségó könnyed. Mindenki egy csapatban van, kivéve Zsoltit, ő terroristában van most ellenünk. Yeah. Ebben a videóban ilyen bejelentőt is akarok, hogy nagyjából mik lesznek a csatornán és mik várhatók. Cségó az valószínű, hogy lesz. Emellett majd még próbálunk mást is bevinni, másfajta gameplayeket. Például a Heroes of the Storm. Igen, HOTS. Ha úgy alakul, még van pár kulcsunk, azokat majd szeretném kiosztani, elosztogatni nézők között. Ezeket majd még egy másik videóban megbeszéljük. Még annyit, hogy mind a hárman Silver 3-asok vagyunk. Voltunk nagyobbak is Silver 4-be, de lebuktunk. Én pontosabban a kick miatt. Nem egészen értek, na mindegy. Próbálunk játszani, azért annyira nem játszunk rosszul. Régebben nagyon sokat Csilyegtetett. Ja, tényleg az nagyon sok volt. Azt nagyon sokat toltuk. Még ugye annyi videóba felmerülhet, hogyha valaki nem ismerné például Cségóban. Ugye a célkeresztet hogy lehet állítani, azról majd csinálok egy külön videót. Milyen mappon, hogyan. Anyád, mekkorát mappoltam, Én gecó. nem egy egyelit használok, én egy játékosot használom. Kiét? Pontosan nem tudom a játékos nevét, a Midből volt, azt hisz, nem Forestét. Pontosan nem tudom kiért használni. Én egyediért. Csak a színét állítottam át. Hú, ez most Ki adott nem- ilyen? Nyilván zöldes, nem olyan nagy, kicsi. Ennyi is ilyen nagy egyébként, nekem kék. Nyerésre állunk. Jó, Nekem is ilyen kicsit kereszti. Nekem is ilyen keressük kék. meg Danit. Meghaltam, mosoltam meg, de egy kibírtam is mondani. Valaki él még a csapatunkból? Szerintem nem senki. Még Itt a fegyverem. Nézzük akkor ezt. Brian. Nekem meg soha nem versengőzünk, mert ilyen 100-as pingen nehéz lenne játszani, mert előbb 300-as is volt. Hát Nekem alakítunk valamit. nekem nehezen is lehetne, ugye volt itt, ugye itthon a városban egy áramszünet, és kiragadt egy kicsit a játék, nem bírtam visszaérni, ugye. És az egy szép 7 napos bont eredményezett. Úgy jó, Úgy az ahhoz összes nem. tagnak körülbelül. Nem. Nekem Ö, nem. Csak neki. Van amúgy még egy tagunk, meg néha még lesznek ilyen beugró tagok is, de van még egy állandó tagunk. Őt Például? majd egy másik videóban fogjátok látni, most ő nincs itt. Meg van még ugye még a beugrók, egy Blackjack, vagy Bandi. Már short row Ő próbálkozik. azt nagyon pont tud játszani, hogy így Már ilyen. Igen. short row próbálkozik. Itt próbálja bevinni a bombát. jó, mennek Nem arra. tudjuk, mi lesz Egyik, az egyik eredménye. féről, CT. Miért? Egy másik hosszú. Ott egy erős Meg hangot kell. láthatunk, egy jó felszereltet. Hát eléggé, ja. Még Zeus is van nála. Brian low HP-val küzd, de Bevásárolt. biztos, hogy nem fog. Nem, most lők hátba. Ami Hát, és- ez szép volt. Ja, az igen. Volt. Igen, de most Kiszedi. Nem diffúzolja. Villanóval lehet, hogy elintézi. Igen. Nem. Robban, már nem most És érdekel. robban. De ezt nem Ő fogja húz. tudni leszedni. Már Ott van úgy nála Supernova. menekül. Ilyenkor is kell. Az a baj, nem értünk be az elejére, azt nem tudtunk meghozni az első körben, ugye még tisztai kör. Nekem Cségóban 401 órán van jelenleg. Nekem 156. kell valami 130. Rengeteget játszottunk. Újra jó a pingem, ez az. Nekem sem megy. 41-40-es a pingem. Vagy egyre jobban megy lefelé. Hol vagy, Füli?
Aj, bocsánat, egy technikai probléma merült fel, aztán nem bírtam. Mondjuk úgy, hogy enyhén elszállt. Tehát itt a dolgok, nem baj. Nem pedig. Közben remélem azért beszéltetek, Dani. Én kérdeztem, de senki nem válaszolt. Technikai problémám volt, aztán... Zsolti, megjavult már a pinged? Nem, Igen. Szép. Ó, az szép volt, ez a Brian, ez nagyon jól játszik. Dani túlélte. Amúgy igen, a Solo Plant az nevünk a klánunknak. Ugye látjátok. Filip ugye az én nevem. Zsolti ott a Killstreak. Dani a Cobain. Egyedi ikonokkal ellátva. Jó, annyira bedobtam a pizba. Sortan próbálkozunk. De azt kettőn amúgy könnyeden, tehát ennyi emberrel nagyon nehéz néha. 5 emberrel. Ajajajajaj. Túl kicsi a faj ennyi ember. Igen, azért ennyi ember nem igazán előnyös. Megkeressük egyik társunkat, itt van Killstreak. És kalandom itt. Áldulva szerintem közre. Végre. Próbálhatod. Sok a AVP-s, úgyhogy szerintem vigyázz. Nem akarom lesugni, úgyhogy... Ott esett a bomba sötétben, úgyhogy Igen. lehet, hogy egy előny lehet. Alcantropól próbál feljutni. Szerintem. Tudom, itt van a bomba. Ha szeretnétek majd valamilyen fajta játékmódot, vagy valamit, amit majd még videózunk, vagy kommentálunk, azt majd írjátok le nekünk kommentbe a videó alá. Ez az első videónk volt, próbáljuk majd rendszerességgel csinálni, minél jobb tartalmakat és érdekesebbeket felrakni. Úgyhogy remélem, velünk tartatok. Nem maradhatott sok HP-ja. 2 bazi. Kétszer felülöztő USB-vel halapult. Az a 2 HP-s. Tudom. Ó, az nem 2 lápés. De az 2 HP-s, csak az a másik is. Nem, még a bombát. Ez a föld. Ez a szárnyú. Van egy... Nem, helyre kell vicci. Brian él, úgyhogy nem is, de azért elég erős. Ez egy AVP. Azt valóban pedig a 2 HP-s. És terrorelhetet győztek. És egy hinduszt hallhatunk. Jaj, ott volt, én láttam, csak aztán... Utolsó másodpercben ott volt. Nem vagy gyerekek, én megyek tovább a jákával, azt hittem már a visszőre. Nem van, nekem nem volt a bőröm. Most nagyon nem megy. 3 fok. Most nagyon nagyon rossz vagyok. Hát, szarabban nyitás erről van. Nem úgy tovább nyitás erről. Mert ez nem komoly necskán. Azért beosztottak el itt. Ez ott veszélyes. Ott igen, föltörtőrbe. Ó, az meglőttem. Nézzük. Ez itt tiszta. Onnan viszont jönni fognak longról.
Viszont, hogyha van egy AVP-sük, akkor azzal nem fogod tudni mit kezdeni. Inkább egy sortot próbálgatunk. Isten igaz! Igen. Az kemény volt, Anikám. Az ilyen. Az kemény. Ez ilyen letiklap volt. Modern, elnyúlnálni. Én talán annyira tudtam a Bluetooth szerintem. Ének van egy modern hamster. Ott van valahol a... Miért szép tornádó? Ortádós, meg méges van. Hol van? Ahhoz azért nagyon olyan. Most ez egy kincs meg egy jó. Olcsó, de jó skin. Nekem régen néző volt, fiatal bízál. Tudom. Ki az is olcsó. Na, ezt a kört nyertük, és még egy himnusz, ugyanaz. Na, ugyanaz a gyerek az a lényeg. Sarcs fog váltani. Jó, szerintem bepakolunk egy kis gránátot. Én csak csinálom. Elmegyek ajtóba. Ajajajajaj. Az az ordigános. Ez nem sikerült nagyon meg. Viszont ez igen. Újra. Jaj! Jönnek. Közönlőtek meg? Akkor belehiteltem. Olyan lövődött konkrétan mondtam. Ó, és oldalról szépen a doboz mögül végigvárta a kempet, és le is lőtt minket. Ne induljon újra szerintem a meccs. Miért nem megy Fölista is. Nem baj, egy bemutató és egy első videónak szerintem teljesen megfelel. Hát szerintem azért egy CT win lesz szerintem. Nem mondok semmit, de szerintem ez lesz. Egy szép emléktárgyalandség. Ezt beadhatunk. Rhodes Bengalnél Az igen, az jól néz ki. Súvenyi, olyan volt, miért hangos, nem? egy jó nipes és egy fanatikus matricával. Látva. Ja, most tényleg jól elcsázta a mikrofonokat. Azt igen, hogy a White-on elbukták, amit? Na, 1v2, 2 low HP versus egy VP. Hát azért az a Brian is erős, azt láthattuk már az előző körökben is. És ott kapok egy freget. 1v1, 7 HP versus egy low HP. Egy AVP. Milyes AVP. Pár baj. Pár baj. Ilyenkor amúgy nem tudom, minek beszélnek, mert úgyse hallják egymást. Legalábbis ő nem hallja már. Ugye, aki meghal, és aki él, annak külön chat van. Meg voice chat is. Még ezt tudogatják. Ez egy szép front volt, ebből nem tudom mit fog kihozni. Próbálkozik, viszont ez egy AVP. Nem tudja, hogy nincs itt, és ezért nem szalad. Ja, de közöttem volna szóval. Nem érjük, figyelj rá. Jó, És nem lett meg. Ezzel még egy kört szereztek a terroristák. Veszünk egy augat. Még egy is karc, és egy csajnyi. Ráspi, azt mondják. Húha. Nekem ez a skin, ez nagyon érdekes, mert ez gyári új pedig. Vagyis úgy néz ki, mintha gyári új lenne, pedig harcszerűen tesztelt. Megkapoljon az ákrám. Firestone AUG.
Kombó az mindig jó. Organika. Hagyjuk is piros. Ó, és látom jó adat. És ott a bombás bén. Bélsötétet védi. És Ez egy olyan szép és egy szép az előtt. ez szép mentés. Nem, remélem, hogy láttam. Mentik a mentítőt. Rengeteg mesterlövész fegyver. Rengeteg mesterlövész fegyver. Van egy low HP is. Hoppá. Egyet. Jó, meg ezt látom. 6 HP. Jó. Meghalt. És szép volt. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Búcsúzunk. Legközelebb másfajta videóval készülünk. Addig is sziasztok! Jó.